Jó estét kívánok! Önök a Hírórában a híres híreket látják 19 órakor. Nézzük, miről lesz szó a mai híradóban. Szeptember elején megnyílt az új kórházi parkolóház, a Nyíri úton stábunk felmérte a parkolási lehetőségeket. Mai híradónkban és kiemelő című magazinunkban a múlt csütörtökön elhunyt II. Erzsébetre emlékezünk, megszólalnak kecskemétiek, akik találkoztak vele. Puskás Ferencnek, Diego Maradónának és a híres kosarasoknak, boxolóknak állítanak emléket a Herman Otto Sportpark megújult padjai a Hunyadi városban. Szeptember elején megnyílt a kórház új parkolóháza a Nyíri úton. Így az új létesítmény megoldás jelenthet a környéken élők parkolási gondjaira. Stábunk a kórház környékén és az új parkolóházban is forgathatott, hogy felmérje a látogatóba érkezők és a környéken lakók lehetőségeit. Aki kecskeméti vagy a környékről érkezik a Bács-Kiskun megyei oktatókórházhoz, tudja, hogy a parkolás itt nem egyszerű feladat. A helyzetet bonyolítja, hogy az új energiatakarékos Széchenyi távvezeték kivitelezési munkái miatt most előreláthatóan október elejéig lezárták a megyei kórház STK épületével szemben található parkoló nyúlványt. Az elmúlt években számos konfliktust szült az, hogy a Nyíri úton vagy Akadémia körúton lakók nem tudtak parkolni saját házuk előtt, mert a kórházi ellátásra igyekvők vagy a látogatóba érkezők igyekeztek minél közelebb állni a kórház bejáratához. Végül 2020. január 13-án lépett hatályba a rendelet módosítás, hogy fizetőssé válik a parkolás a Nyíri út, Lunkányi János utca és Akadémia körút közötti szakaszán. Ezt követte a Gőzhajó utca fizetős övezetbe vonása. A parkolási feszültségeket a kórház két új parkoló létesítésével igyekezett megoldani, az egyik ráadásul teljesen ingyenes. Szeptember elején pedig az új parkolóház is megnyílt a Nyíri út Akadémia körút csomópontjában. Az újonnan átadott parkolóház 385 épületen belüli és 32 felszíni parkolóval várja a vendégeket 0-24 órában. A kórház környéki parkolási lehetőségekről bővebben beszámolunk mai kiemelő magazinunkban. Múlt csütörtökön 70 év uralkodás után meghalt II. Erzsébet. A brit uralkodó 1993-ban Magyarországra is ellátogatott. A kecskeméti televízió felkereste azokat a kecskemétieket, akik találkozhattak és ha pár szóval is, de beszélhettek II. Erzsébettel. Az interjúk az uralkodó Kecskeméten töltött 75 percét foglalják össze. Május 6-án 11 óra tájban érkezett látogatása első színhelyére a Kodály iskolába. A királyi vendéget Merász József Kecskemét korábbi polgármestere látta vendégül. Merász József mai kiemelő magazinunkban arról is beszámol, voltak-e megkötések a tervezett programokat illetően, és azt is elárulta, hogy a mai napig sem tudja pontosan, hogyan esett a választás a híres városra. Összeállításunkban Ladis Tamásné, a Kodály Zoltán iskola akkori igazgatója arról mesél, milyen érzés volt II. Erzsébetet és férjét, Fülöp herceget kalauzolni az iskola falai között. Dr. Smuta Attila, az uralkodói párnak műsort adó vegyes kar karnagya az Ézi egykori dísztermében nyilatkozott arról, hogyan készültek anno az előadásra. Eötvös Nagy Ferenc, aki a királynőnek ajándékba adott tűzzománc berakásos díszkulcsot készítette, igazi különleges emlékeket mutatott meg stábunknak. A mai kiemelőben az is kiderül, hogy dr. Fogarasi Zsuzsa ötletéből hogyan lett a királynőnek szánt figyelmes meglepetés, dekoráció. Puskás Ferencnek, Diego Maradónának és híres kosarasoknak és boxolóknak állítanak emléket a Herman Otto Sportpark megújult padjai a Hunyadi városban. Civil kezdeményezés alapján a településrész tanácsadó testületének finanszírozásával és támogatásával válhatott a park sokkal színesebbé. Az első gondolat azonnal Puskás Ferenc volt, hiszen ő volt a leghíresebb magyar futballistánk, és vele együtt ugye az ominózus 6-3-as angolok elleni győzelmünk. Kara Gábor alkotó mutatta be ma stábunknak a Herman Otto Parkban a már elkészült nagy sportolók előtt tisztelgő pad dekorációit. Gábor animátornak tanult, de betegsége miatt sokáig el kellett hagynia a választott szakmáját. A Covid időszaka alatt azonban a dekorálás mint szerelem visszatért, és ezzel együtt az ötlet is megszületett, hogy a lakókörnyezetét is megszépítse munkájával. Kara Gábor úr bejött hozzám a fogadórára, és azt mondta, hogy van egy ötlete. És közösen elkezdtünk ötletelni, beszélgetni, majd a tanácsadó testületi ülésen, amikor a keretet voncolgattuk, akkor felvetődött ez a kérdés, hogy akkor a keretből ezt a parkot, a padokat le lehet-e festeni. A tanácsadó testület támogatta az ötletet, az igazi nagy munka azonban ezután kezdődhetett.
Gábor saját kompresszorával és makettozásra kitalált festékszórójával díszítette a kopottas falapokat napokon keresztül, mire elérték mai kinézetüket. Ezt csak szívből lehet csinálni. Tehát, hogyha valaki csak csinálja, az nem jó. Próbáltunk itt Pászti úrral nem értéket növelni, értéket megtartani, hanem értéket teremteni, és reméljük, hogy ez sikerült. Puskás Ferenc, Diego Maradona, Muhammad Ali, LeBron James vagy éppen Michael Jordan mind olyan nevek, akik példaként megérdemlik, hogy megjelenjenek. A Herman Otto Parkban sportoló vagy éppen csak pihenő hunyadi városiak pedig szebb környezetben tölthetnek időt a szabadban, már virtuálisan a nagy sportolók társaságában. Szeptember 30-ig nyilatkozniuk kell a bevételeikről a régi katásoknak a kata alanyiság megszűnése miatt. Erről a Nemzeti Adó és Vámhivatal adott ki tájékoztatást. Szeptember 1-én hatályukat vesztették a kisadózó vállalkozások tételes adójának szabályai. Azoknak a vállalkozásoknak, amelyek 2022. augusztus 31-én a régi kata alanyai voltak, az adóalanyiság törvényi megszűnése utáni 30 napon belül, azaz szeptember 30-áig nyilatkozniuk kell a bevételükről, és az esetleges 40%-os mértékű adót is be kell vallaniuk. A dokumentumot azoknak is be kell nyújtaniuk, akik 2022. augusztus 31-én szüneteltették tevékenységüket. A legegyszerűbben a NAV honlapjáról lehet nyilatkozni a 22 kata nyomtatvány kitöltésével, mely az online nyomtatvány kitöltő alkalmazásban is elérhető. Az orosz-ukrán háború következményeiből elszenvedett károk kompenzálására 6,5 milliárd forintot kapott a magyar állam a tenyésztők megsegítésére. Ebből 4 milliárd a szárnyas tenyésztői ágazaté, ezt Nagy István agrárminiszter jelentette be pénteken Kiskunfélegyházán a 23. libatenyésztők szakmai konferenciáján. 23. alkalommal szervezte meg a libatenyésztők szakmai konferenciáját az Integrál ZRT pénteken. A Kiskunfélegyházi Liba Fesztiválhoz kapcsolódó eseményen Nagy István agrárminiszter bejelentette, érkezik a segítség a tenyésztők számára. Az orosz-ukrán háború következményeiből elszenvedett piaci veszteségek kompenzálására 6,5 milliárd forintot kapott a magyar állam, amivel a tenyésztőket tudja segíteni, és azt tudom önöknek jelenteni, hogy a káraik mérséklésére, annak kompenzálására ennek a forrásnak a nagy része, tehát 4 milliárd forint ezt az ágazatot fogja segíteni. Ezeket az összegeket szeptember végéig készhez kapják a tenyésztők. Az agrárminiszter hangsúlyozta, hogy a termelőknek és a kormánynak együtt kell dolgozniuk. Nagy István arra is felhívta a figyelmet, hogy a fejlesztések rendkívül fontosak ebben az ágazatban is. Kiemelte, a legutóbbi telephelyfejlesztési pályázatokon kevesen indultak el. Nem sokan adták be. És ez baj. 69 tenyésztő pályázott, és mintegy 8,5 milliárd forintot nyertek el. Ez kevés. Több pályázót szeretnék. Több tenyésztőt, aki korszerűsít. Több tenyésztőt, aki hosszú távra akar elköteleződni és fejleszteni. Nagy István azt is elmondta, hogy olyanok a magyar termékek, amelyeket világszinten is elismernek. A presztízs emelésen pedig továbbra is dolgozni kell. Ezért az agrárminiszter szakmai tárgyalásra hívja a szárnyas tenyésztőket. Emelt mennyiségű rezsicsökkentett földgázhoz juthatnak a családi fogyasztói közösségek. A kedvezmény igénybevételéhez hatósági bizonyítványt kell bemutatni a gázszolgáltató részére. Egy új kormányrendelet alapján emelt mennyiségű rezsicsökkentett földgázhoz juthatnak azok a lakók, ahol az ingatlanon belül több, legfeljebb 4 lakás rendeltetési egység van, és ezek közös mérőórával rendelkeznek. Az ilyen ingatlanokra vezette be a kormányrendelet a családi fogyasztói közösségek fogalmát. A kedvezmény igénybevételéhez hatósági bizonyítványt kell bemutatni a gázszolgáltató részére. A családi fogyasztói közösség igazolását tartalmazó hatósági bizonyítványt a települések jegyzői kérelemre állítják ki. A dokumentum beadásától számított 8 napon belül tájékoztat dr. Temesvári Péter Kecskemét jegyzője közleményében.
A Kecskemét közigazgatási területén lévő ingatlanok esetében a hatósági bizonyítvány kiállítására vonatkozó kérelmet postai úton, vagy személyesen a 6000 Kecskemét Kossuth tér 1 címre, vagy elektronikus ügyintézés keretében az elkecskemét.hu felületen lehet benyújtani. A hatósági bizonyítvány kiállítása illetékmentes. Rendőri ellenőrzést tartottak Kecskeméten. A komplex akcióban a közrendvédelmi, közlekedésrendészeti, bűnügyi állományon felül a megyei forgalom ellenőrző alosztály munkatársai is részt vettek. Az ellenőrzés elsősorban a szórakozóhelyek környékén, valamint a nagyobb üzletek parkolóiban valósult meg. Az elsődleges cél az ittas járművezetők és a kábítószer hatása alatt állók kiszűrése volt. Az ellenőrzések során összesen 336-szor használták az alkoholszondát. 9 sofőr esetében pozitív értéket mutatott az eszköz, ezen felül 2 engedély nélkül vezető sofőrrel, 4 biztonsági övet nem használó személlyel, valamint egy piros lámpán áthajtó gépjármű vezetővel szemben intézkedtek a rendőrök. 16 sofőrrel szemben egyéb közlekedésrendészeti szabálysértés miatt indult eljárás. Egy autót hatósági műszaki vizsgára rendeltek be, az akciókat a jövőben is folytatni fogják a rendőrség munkatársai. 2 balesettel kezdődött a KETT Kecskeméten. 2 jármű ütközött össze az Árpád körúton, és ezzel majdnem egy időben egy autó hajtott árokba a Ballószögi úton. 2 gépkocsi ütközött össze Kecskeméten az Árpád körúton a Halasi út és a Küküllő utca között ma reggel. A városi hivatásos tűzoltók is kivonultak a helyszínre, ahol ideiglenesen egy sávot le kellett zárni. Szintén a reggeli órákban egy autó hajtott árokba Ballószög és Kadafalva között. A második baleset a forgalmat komolyabban nem akadályozta. Az okokat még vizsgálják a rendőrök. Mindkét balesetben közös, hogy szerencsére komolyabb sérülés jelenlegi információink szerint nem történt. Az anyagi kár azonban jelentős. A gyermekek örömére ezen a héten még az óvodások hete zajlik az 50 éves kecskeméti vadaskertben, ám az állatkert az idősebb korosztályt sem hagyja programok nélkül, az iskolások hete szeptember 19-én kezdődik, majd október elején jön az Állatok Világnapja, ahol minden korosztály élményre talál. Az 50 éves kecskeméti vadaskert a tanév kezdetén a legkisebbeknek kedveskedik, egészen péntekig tart az óvodások hete, melynek keretében a kicsik látványetetéseken és más színes programokon vehetnek részt. Az állatkert azonban nem csak nekik, hanem minden korosztály számára tartogat programokat a közeljövőben. Az iskolások hete szeptember 19-én kezdődik, majd október elején jön az Állatok Világnapja. Jövő héttől pedig kezdetét veszi az általános iskolások hete, ahol szintén hétköznap minden nap 10 órától látványetetéseket tartunk, ahol az őrvösmedvéket, a rézuszmakákókat és a csacsikat, illetve a dámszarvasokat fogják a gyerekeket etni. Illeszkedik a napi rendjükbe ez az időpont, úgyhogy délelőtt ebben a kellemes kiránduló időben egy igazán jó kis programnak ígérkezik. A programok sorait nem ér véget, az Állatok Világnapja 4 napos lesz a vadaskertben. Október 1-e és 4-e között szombattól keddig tart, ahol idén újdonságként délelőttönként nyitva lesz az Assisi Szent Ferenc kápolna is. Be tudnak a csoportok sétálni, és a látványetetés elején állatszentelés lesz, érkezik az egy atya, és a vadaskert állatait is megáldja, illetve vasárnap 4 órakor szentmise keretében szintén lehet hozni háziállatokat is, a háziállatokat is megáldja itt a vadaskert előtti területen. Szombaton és vasárnap családi napra invitálják a látogatókat, ahol a látványetetés mellett bűvész, arcfestés, kutya bemutató is lesz az állatkert előtti park területén. A programok az Állatok Világnapja alkalmából hétfőn és kedden tovább folytatódnak. Most pedig nézzük a mai nap legfőbb híreit, még egyszer, röviden. Szeptember elején megnyílt az új kórházi parkolóház a Nyíri úton, így az új létesítmény megoldást jelenthet a környéken élők parkolási gondjaira. Stábunk felmérte a lehetőségeket. Mai híradónkban és kiemelő című magazinunkban a múlt csütörtökön 70 év uralkodás után elhunyt II. Erzsébetre emlékezünk. A brit uralkodó 1993-ban Magyarországra is ellátogatott, május 6-án 75 percet töltött Kecskeméten. Felkerestük azokat a kecskemétieket, akik találkozhattak és beszélhettek is II. Erzsébettel. Puskás Ferencnek, Diego Maradónának és híres kosarasoknak, boxolóknak állítanak emléket a Herman Otto Sportpark megújult padjai a Hunyadi városban.
Az orosz-ukrán háború okozta károk kompenzálására 6,5 milliárd forintot kapott a magyar állam a tenyésztők megsegítésére. Ezt Nagy István agrárminiszter jelentette be pénteken Kiskunfélegyházán. Önök a hírös híreket, a Kecskeméti Televízió híradóját látták. Hamarosan folytatjuk a kiemelővel. Mai magazinunkban először a múlt csütörtökön 70 év uralkodás után elhunyt II. Erzsébetre emlékezünk. A brit uralkodó 1993-ban Magyarországra is ellátogatott. Ezt követően pedig a Bács-Kiskun megyei oktatókórház melletti parkolási lehetőségekről szólunk, stábunk ugyanis utána járt a lehetőségeknek. Végezetül pedig vendégünk lesz Lukás László, a Kecskemét Táncegyüttes művészeti vezetője, akivel arról a nagyszabású gáláról fogunk beszélgetni, melyet szeptember 16-án tartanak majd a Híres Agórában. Olvassák és nézzék hírportálunkat, a cím híres.hu. A híres híreket 20 óra 48 perckor, 22 óra 35 perckor, éjszaka a képújság idejében 2 óránként, valamint reggel 7 és 9 órakor ismételjük meg. A kecskeméti tv.hu weboldalon pedig bármikor ismét megtekinthetik. Friss hírekkel legközelebb holnap este 7 órakor várjuk Önöket. Én köszönöm megtisztelő figyelmüket, viszontlátásra! Szerdán még megmutatja magát a nyár, 29 fokig emelkedik a hőmérséklet, a változóan felhős napos időben a szél időnként erőssé válhat, de csapadék nem várható. Csütörtökön ne hagyjuk otthon az esernyőnket, mivel záporok, zivatarok érik el térségünket, a légmozgás időnként erős lehet, a széllökések elérhetik a 45 km/h is. Hajnalban 19, délután 25 fok lesz. Pénteken szinte egész nap esni fog az eső, a borult időben a szél megélénkülhet, majd a hajnali 18 fok után 21 fokig melegszik csak fel a levegőn.